nézőinket! A mai híradó külön kiadásában a Károlyi Önkormányzat apró-cseprő titkait fogjuk teleplezni. Kérem, maradjanak velünk, hogyha kíváncsiak rá. Belépve mindjárt láthatjuk, hogy mindenki a munkájával van elfoglalva, és hogy a dekoncentráltság legkisebb jeleit sem lehet észlelni. Itt állok a Károlyi Önkormányzat polgármesterével. Kérem, ismertetnék kedves nézőinkkel polgármesteri feladatait? Na nem. Szóval, az én feladatom a képviselőtestület irányítása, amelyben vezető szerepet töltök be. Valamint a választók meghatalmazásából én irányítom az önkormányzatot, és fontos szerepet vállalok a helyi törvények meghozatalában, és minden az iskolát érintő fontosabb problémák megoldásában nekem kell döntést hoznom. Gondolok itt például gazdasági kérdésekre, mint például a büfében a kártyás fizetés elérhetővé tételére. Én hívom össze a bizottságokat, valamint én határozom meg az itt dolgozók munkakörét, szervezeti tagolódását, munkarendjét és az ügyfélfogadási rendet. Bocsánat, Csá, mondjad! Nem, bazd, aztán megbeszéltük, jó? Máshogy minát nem akarok keresni, jó? Mindenki más 2 milliót keres ezért. Nem érdekel, jó, hogy máshogy csinál. Várjál, bocs, vannak már most leketed, jó? Összehívok, csá. Bocsánat, igen, már is itt vagyok. Az alpolgármester feladatai tulajdonképpen miben különböznek a polgármesterétől? Hát én a képviselőtestület tagja voltam, onnan választottak. A polgármester távlatban én beszélni a feladatait. Mondani a jobb késze vagyok, és az által kiszabott feladatokat kell elvégezni. Szóval, mint titkárnő, gondolom mindent tud arról, ami ideben zajlik. Mesélnek kérem egy kicsit a választási rendszer működéséről? Hát persze. Önkormányzati és polgármester választásokat Magyarországon 5 évente tartanak. Szavazhat minden legalább 18 éves magyar állampolgár, illetve nem magyar állampolgár, akinek bejelentett lakóhelye vagy tartózkodási helye van Magyarországon. Az önkormányzati választásokon a települések vagy Budapesten a kerületek polgármestereiről, önkormányzatuk testületéről és a megyei közgyűlések összetételéről döntenek a választók. Van lehetőség kisebbségi önkormányzat választására is. A polgármestereket mindenhol az egyéni polgármesterjelöltek közül lehet választani, a jelöltek egyikére leadott szavazattal. A polgármester a legtöbb szavazatot elnyert jelölt lesz. A helyi képviselők választási módja a település népesség számától függ. A 10 000 lakos feletti településeken vegyes választási rendszerben, a legfeljebb 10 000 lakosú településeken pedig egyéni listás rendszerben történik. Kérem, mint a képviselőtestület egyik tagja, ismertetni ennek működését? Természetesen. A képviselőtestület alapvető feladata az önkormányzati feladatok ellátása. Ennek megkezdéséhez a polgármester a választásokat követő 15 napon belül összehív egy úgynevezett alakulóülést. Évente legalább 6 ilyen ülés megtartására kerül sor, ezeket végig a polgármester vagy az ő távollétében az alpolgármester vezeti. Ezek az ülések kevés kivétellel nyilvánosak, és az itt született döntések, határozatok, illetve rendeletek is nyílt szavazással születnek. Ezen kívül a feladataink közé tartozik az is, hogy évente legalább egyszer egy előre meghirdetett közmeghallgatást tartsunk, ahol a lakosság és a helyi érdekeltségű szervek tehetnek javaslatokat a helyi közügyekkel kapcsolatban. Igaz, hogy a jegyző mindenek felett áll? Igen, bizonyos keretek között igen, természetesen a polgármestert leszámítva. Én vagyok szakmailag felelős az egész hivatal működéséért, és a benne dolgozók munkájáért. Épp ezért hetente összehívok egy értekezletet, hogy olajozottan működjön a gépezet, és ne legyen probléma. A pozícióm viszonylag szilárd, mivel pártfüggetlen vagyok, épp ezért egy esetleges polgármesterváltás nem veszélyezteti vagy befolyásolja az én helyzetemet. Igazából ami még feladatom, az a polgármester által kiadott nyilatkozatokat átnézem, megnézem, hogy jogilag helyese, illetve ez így kiadható-e. Ennyi igazából a feladatom. Értem, köszönjük. Köszönjük figyelmüket! Sajnos mai adásunkban csak ennyi fért bele, de ígérjük, a holnapi adásunkban ismét újabb izgalmas témákat fogunk górcső alá venni. Kész vagyok, és ott a látát
Ő a lata. Az alpolgármester feladatai tulajdonképpen miben különböznek a polgármestertől? Én a képviselő testületen tagja a tapadókújé. A polgármesterétől. Én nem képviselő. A kormányzat polgármesterével kap bejorni. Szóval. A választók meghatalmazásából én irányítom az önkormányzatot, és fontos szerepet tölt... Hát várom! Jó. Benne van a lap. Hát csak... Hát persze! Ne rögjél! Rózsina, ha még egyszer röhögsz, nem kapsz több piát. Soha többé nem kapsz. Én vagyok fele.